Sziasztok, üdv ismét a Hungarian Nomads csatornán. Itt vagyunk még most Limában, és nem sokára indulunk ki a reptérre, mivel ugye el kell hagynunk a szállást 11-ig, ezért egy elég hosszú várakozás vár ránk. Ugyanis csak este 11-kor megy a gépünk, de lényeg, hogy utána repülünk tovább, átszállással fogunk menni. Kolumbiában lesz egy hasonlóan hosszú 12-13 óránk a reptéren, úgyhogy ez most egy kicsit ilyen kellemetlenül jött ki, viszont szerintem nagyon megéri a következő állomás, ami... Costa Rica! Szóval üdvözlet a Pura Vida országából, ugye ez a nemzeti mottójuk, ami röviden annyit tesz, hogy egy ilyen tiszta, egyszerű öröm, ők ezt keresik az életben. Most San Joséba vagyunk, nagyjából itt is fogjuk tölteni az időnket, ilyen egy-egy napos túrákra fogunk csak innen elmenni. Amit tudni érdemes, ugye ez a fővárosuk, és egyébként annyira sok látnivaló itt turistáknak itt nincsen, inkább tényleg így környezetben ilyen egy-másfél órányi autóutakra találtok több ilyen természeti dolgot, amiről ugye Costa Rica többek között nagyon híres ugye a dzsungeleiről, a nagyon színes állatvilágról, amit itt meg lehet találni. Mögöttem, amit láttok, ez egyébként San José központi főtere gyakorlatilag, a Plaza de la Cultura, vagyis a kultúra tere. Itt található mögöttem az a főút, amit Avenida Centrónak hívunk, ez gyakorlatilag egy nagyon nagy sétáló utca, ami keresztbe szelik itt San José központját, gyakorlatilag a városközponti részt. Tele van éttermekkel, kávézókkal, nagyon sok bolt van, és ugyanezen a téren, itt egy picit arrébb fordulva található mögöttem a Nemzeti Színházuk, ami 1897 óta áll itt, tehát nem egy fiatal épület, és egyébként ilyen $11 környékén be lehet menni megnézni a túrákat, ugye a díszleteket, hogy milyen előadások vannak, illetve mesélnek az épület történelméről is. You said it was the last time, but you keep coming back to tell me sorry that you take back all the things you said just to hurt me. Our love just went cold, but I'm still burning. Our love just went cold. Why? I keep on making the same mistake. I always let you back in. Ugye nem véletlenül mondtam, hogy ugye ezt a kultúra terének hívják, ugye itt volt egyrészt a színház, másrészt mögöttem látható, bár most sajnos zárva van, a San José Nemzeti Múzeum. Érdekes, hogy pont ez alatt a tér alatt található ez meg, az Aranymúzeummal kiegészülve, ahol egyébként olyan régi aranytárgyakat is megtekinthetünk, ami egészen Krisztus után 500-ra datálható vissza, szóval nagyon érdekes műkincsek találhatóak meg itt. You are back once more like everything's the same. I tried to build my walls up, but you're taking them down. It's tearing me apart, I can't pretend. Now I have to get over you again. Most elsétáltunk a Demokrácia terére. Itt is egyébként az a jellemző, hogy egy kicsit itt tömörítve vannak a kulturális élmények, ugyanis mögöttem láthatjátok azt a nagy sárga épületet, ez a Nemzeti Múzeum, illetve most azt ti nem látjátok, de velem szemben pedig a Jáde Múzeum található. Úgyhogy igazából San Josénak ez a része a múzeumkedvelők számára nagyon sok és bő ajánlatot vagy kínálatot tudsz felmutatni. De egyébként szerintem mindenképp érdemes megnézni, már csak azért is, mert az épületek is nagyon szépek, ugye ahogy mögöttem láthatjátok, ez például koloniális stílusban épült, a parkokat pedig egyébként mindig érdemes megnézni, hiszen gyönyörűek. És egyébként még egy érdekesség, ami itt megtalálható itt a Köztársaság terén, ezek a szférakövek, a szférakövek kiállítás, gyakorlatilag itt egy darabról beszélünk, de a lényege az, hogy ezek a gömb alakú kövek az ősi kultúrákból maradtak ránk. Igazából vannak leletek, amik Krisztus előtt 300-ra is visszadatálódnak, és egyébként őrület belegondolni, hogy már akkor ilyen formákat tudtak kialakítani, gyakorlatilag nagyon kezdetleges eszközökkel is az emberek. Úgyhogy ezeknek mindenképpen nagyon sok kulturális értéke van. Egyébként sokat is találtak belőlük, csak Costa Ricában találtak több mint 200-300 darabot, amik a világ különböző pontjaira azóta át lettek szállítva a múzeumokba, hogy többen is megnézhessék őket. You said it was the last time, but you keep coming back to show me. Sorry you have changed now, but it's the same old story. I love just one. Ha elsétáltok itt a Nemzeti Múzeum oldalában, megtalálhatjátok azt az őrtornyot, illetve a golyónyomokat itt a falba, amelyek még az 1948-as polgárháborúnak a maradványai. I keep on making the same mistake. I always let you back in. When I begin to get myself together again.
múzeum háta mögött pedig megtalálható a California út, vagy utca, más neven Calle 17, ami ugye a Los Angeles-i mintájára lett elkészítve, de ugye ahhoz képest, amilyen a másik főút volt, a másik bevásárló utca volt, ez egy sokkal nyugodtabb hely, alig járkálnak itt emberek, tele van pálmafákkal, és ahogy látjátok, a mögöttem látható épületek is sokkal inkább ebben a koloniális stílusban épültek. Ami miatt még különleges ez az utca, hogy itt található az a graffiti fal, amit ugye a többi nagyvárosban is megmutattunk nektek, ugye ez egy ilyen tipikusan dél-amerikai dolog, viszont nagyon szépek, nagyon igényesek ezek a művek, és egy-egy művész, aki elnyeri a lehetőséget, hogy itt kiállítsa, vagy hát megfesthesse a művét, ők 5 évig garantálva vannak arra, hogy ez az ő művük is az itt is marad, illetve ugye ha szükség van rá, akkor adott esetben lehet őket renoválni. To get over you again. Have to get over you again. Ez volt a mai videónk innen San Joséből, Costa Ricából. Köszönjük, hogy velünk tartottatok, találkozunk a legközelebbi videóban. Have to get over you again.